Már nagyon fiatalon elkezdett érdekelni a szülés, és leginkább az otthonszülés maga. Valahogy úgy éreztem, hogy ez az a fajta szülés, ez a szabadság, amit én szeretnék érezni szülőnőként. Megismerkedtünk a férjemmel, és nagyon hamar összeköltöztünk, megkérte a kezem, összeházasodtunk, tehát minden úgy alakult, ahogy én azt szerettem volna, meg mindketten szerettük volna, és el is kezdtünk igazából az esküvő előtt próbálkozni. Teltek a hónapok, és a várva várt gyermekáldás az nem jött, és ezért elindultunk a kivizsgálások útján, mert úgy éreztük, hogy mindketten fiatalok vagyunk, és tényleg telnek a hónapok, és így nem nagyon értettük, hogy miért nem jön ez a baba, és hogy valószínűleg van valami oka ennek. A kivizsgálásokat a férjem kezdte, mert hogy a férfi meddőséget igazából egy egyszerű mintaadással meg lehet vizsgálni, és sajnos ki is derült, hogy az ő részéről van a gond. Igazából nem is szoborkodtunk, hanem minél hamarabb elkezdtük a lehetőségeket keresni. Be is jelentkeztünk a helyi meddőségi központba, ahol nagyon kedvesek voltak, készségesek, és elég hamar megcsináltak mindenféle vizsgálatot, főleg a férjem részéről, mert ugye ott volt probléma, de nekem is ilyen alapvizsgálatokat csináltak, hogy a hormonjaimmal mi a helyzet, jól működnek-e. Minden rendben volt, és mivel a férjemnek műtétre volt szüksége, hogy műtéti úton nyerjenek használható spermiumokat, ezért azt mondták, hogy amíg a műtét nem történik meg, és nem bizonyosodik be, hogy lehet biológiai gyereke, addig engem nem is vizsgálnak ki alaposabban. Műtét másnapján mentünk a Lombik központba, tehát már nem a meddőségi, mert ott csak inszeminációt, meg vizsgálatokat végeznek, hanem már a reprodukciós központba, ugyanabban a városban. És ott nagy meglepetésünkre már nem voltak olyan kedvesek, és nem is volt semmi olyan gördülékeny, és elkezdtünk kutakodni, és végül is sikerült egy budapesti reprodukciós központot felhívni, ahol 6 hét volt a várakozási idő, és kértem is gyorsan egy időpontot, és onnantól kezdve tényleg viszonylag gördülékenyen ment az egész. 4 alkalommal kellett igazából felutaznunk Pestre, és már az 5. alkalommal már a 6 hetes ultrahangra mentünk, ahol volt szívhang szerencsére, úgyhogy nekem ott nekünk jó volt a tapasztalatunk. Tehát sikerült a Lombik, nagyon örültünk neki, hogy elsőre sikerült, főleg úgy, hogy tényleg nem sok reményt adtak, mikor a férjem műtétje előtt, hogy tényleg lehet biológiailag közös gyerekünk. És azután jött a felismerés nekem, hogy Lombikkal jelenleg nem lehet otthon szülni. Ez nagyon fájt, főleg, hogy inszeminációval lehet, főleg, hogy nem is női oldali problémánk volt, és mégis kizáródtunk első pillanatban. Tehát én ott a várandóságnak a legelején elkezdtem kutakodni, és a Facebookon, az otthonszülős csoportban névtelenül kérdeztem, hogy akkor ez tényleg igaz, hogy nem lehet Lombikkal otthon szülni, és hogyha igen, akkor mik a lehetőségeim. És ott nagyon készséges volt mindenki, tehát ott válaszoltak sokan, hogy dúlát ezt lehet fogadni, ugyanúgy lehet egy kórházi szülés is szép, vagy legalábbis meg lehet próbálni viszonylag jó élményként ezt megélni. És többek között a dúlám is ott válaszolt, és kiderült, hogy ugyanabban a városban dúla, mint ahol mi is élünk. Így felvettem vele a kapcsolatot, és 11 hetes várandós lehettem, azt hiszem, mikor elmentem először hozzá. Amellett, hogy a dúlával is nagyon sokat beszéltünk ezekről, hogy hogyan lehetne egy viszonylag beavatkozásmentes szülés a kórházban. Azon kívül még egy szülésfelkészítőn is részt vettünk a férjemmel. Én azt gondolom, hogy Magyarországon az a legfejlettebb és életszagúbb szülésfelkészítő szerintem, és ott nagyon sok szintén, tehát a dúlám is, de a szülésfelkészítő még több ilyen ablakot nyitott ki, hogy mi az, amit lehet, mi az, amit nem.
A várandóságom alatt végig magán nőgyógyászhoz jártam, tehát egy nőgyógyászhoz, aki a helyi kórházban dolgozik, de van magánrendelése is. Ő is nagyon kedves volt, meg tényleg nem csinált ilyen indokolatlan méhszájvizsgálatot, vagy semmit, tehát nagyon, nagyon tiszteletben tartott így engem, meg így az egész várandóságot. Viszont ahogy közeledtünk a szüléshez, így kiderültek dolgok, hogy hát ő annyira azért nem természetességpárti. Én rákérdeztem, mert eközben látogatási tilalom volt, és én megkérdeztem, hogy a szülésnél egy kísérő lehet bent, vagy van-e lehetőség cserére? Mert köztudott, hogy egyébként van lehetőség ebben a kórházban cserére. Apuka dúla például nálam ez lett volna a felállás, cserélnek, de nem tudtam, hogy a látogatási tilalom miatt esetleg ezzel mi a helyzet. És így felhúzott szemöldökökkel így rám förmelt, hogy bocsánat, először visszakérdezett, hogy kicsoda? Így mikor kimondtam a dúla szót, hogy kicsoda? Hát mondom, a dúla. Hát, hogy én mit gondolok? Hát, hogy ilyet nem lehet. Hát nem lehet veszélyeztetni a kismamákat, meg a babákat, akik ott születnek. Hát nem értettem, hogy mi egy helyen szülünk mindannyian, vagy miért. Nem lehet ilyet, egy kísérő, és ennyi. Jó. Ezután a dúlám tanácsára írtam a kórházigazgatónak, és megkérdeztem, hogy akkor ez mégis így hogy van, hogy ez tényleg így van. És ő pedig nagyon kedvesen írta, hogy tudják, hogy ez a kismamáknak mennyire fontos, és hogy ez a szülést mennyire segíti, és hogy annyi cserére van lehetőség, amennyit szeretnék. Szóval én nem értettem, hogy a nőgyógyász, aki ott alkalmazott, ő hogy miért mond ennyire mást. 38. héten nem mentem CTG vizsgálatra, 38. héten megjelentem. Ott is egyébként mindent rendben találtak, volt ultrahang CTG, az egyik áramlási érték a CTG-n viszont picit alacsony volt, nem volt határérték alatt, csak közel az alsó határértékhez. Aznap, aki kiértékelte ezt a CTG vizsgálatot, nagyon kedves volt, mondta, hogy valószínűleg azért, mert előtte 4 órát ültem a váróba maszkban, valószínűleg ezért volt rossz az áramlási érték, menjek vissza másnap. Vissza is mentem, tényleg nagyon kedves volt, értettem is, hogy miért hív vissza, visszamentem, minden rendben volt, tökéletes volt minden áramlási érték. Aznap más rezidens orvos rendelt és értékelte ki a CTG-ket, és ő mondta, hogy mivel hogy a babának a súlya az átlagnál kisebb, egyébként nem volt olyan kicsi az a súly, 38. héten 2800 g volt, a férjem pont ennyivel született, tehát hogy egyszerűen csak ránk ütött a gyerek, egyikünk sem magas, mondta, hogy akkor szerinte innentől minden nap CTG indokolt. Hétvége előtt jártunk, és megkérdeztem, hogy nagy gond lenne, hogyha csak hétfőn jönnék vissza. És erre azt válaszolta, hogy maga tudja, de remélem legközelebb nem azért találkozunk, mert elhalt önben a magzat. És akkor én így néztem egyet, szerencsére a szülésfelkészítőn már felkészítettek minket erre a halott babakártyára, és hogy mikor, miért vetik be az orvosok. Ezért csak annyi kívánkozott ki belőlem, hogy hát doktor úr, nem mondjon már ilyet. Tehát, hogy nem tudtam mit reagálni erre, pedig most már lennének frappáns válaszaim. És én végül is nem mentem vissza a hétvégén. Igaz, hogy az egész hétvégén ráment arra, hogy fel alá járkáltam a lakásba, és gondolkoztam, hogy jó, én tudom, hogy amúgy minden rendben, meg az eredmények is rendben, de hát csak nehogy valami történjen, csak vissza kéne menni. Végül nem mentem, hétfőn mentem vissza, és a sors iróniája, hogy aznap ugyanez az orvos rendelt, és hát nem ismert meg, és megint mondta, hogy amúgy minden rendben, ez a baba jól érzi magát, tehát ez a mondat is elhangzott, és hogy majd csütörtökön találkozunk. Tehát hirtelen nem volt indokolt minden nap a CTG. Még a várandóság alatt azt hiszem 3-szor voltam CTG-n, abból egyszer megint ő volt, micsoda szerencse, akkor jártam a 40. hét második napján, és akkor pedig, hát azon már csak nevetek, de akkor meg ilyen mondatokat kaptam meg tőle, hogy hát ennek a várandóságnak már semmi értelme, és hogy mire várunk. Én meg már tudtam, hogy nem kell én nekem semmit mondani, így bólogattam, jó, majd mi azt tudjuk a babával, jó? És 1,5 nap múlva igazából megindult a szülés otthon. Éjszaka kimentem
Pisiltem, visszamentem, a férjem közben ébren volt, én ott álltam az ágy mellett, ott rákészültem, hogy na majd a nagy pocakkal valahogy becammogok az ágyba, és egyszer csak éreztem, hogy hopp, folyik a magzatvíz, nem volt nagy mennyiség, tehát egy kis normális mennyiség, semmi gond nem volt, tiszta volt a magzatvíz. Persze én azért megijedtem, egy picit felhívtam a dúlámat éjszaka 1:30, na akkor ez történt, akkor most mi legyen? És akkor kérdezte, tiszta a magzatvíz? Tiszta. Jól vagyok? Jól. Hát akkor feküdjek le aludni. Hát mondom, jó. És akkor megpróbáltam lefeküdni, aludni. Hát a fájások nem nagyon jöttek, egész délelőtt. Délben a férjem, ahogy hazaért, akkor indultak el, gondolom, akkor nyugodtam meg én is, hogy jó, most már akkor lehet szülni. És ilyen nagyon szépen ment a folyamat. 11 órakor hívtuk a dúlát, hogy jó, akkor most már jöjjön, mert most már eléggé erősek ezek a fájások, és nem vagyok benne biztos, hogy éppen hol járunk, hogy mennyi van még, mikor induljunk a kórházba. Ő éjfél körül megérkezett, és igazából mondta a férjemnek, hogy ő nyugodtan pihenjen le, most már ő itt átveszi a dolgokat, úgyhogy a férjem kint aludt a nappaliba, kipihente magát, én meg már nem tudtam aludni, mert hogy akárhogy picikét elaludtam, vagy úgy elbóbiskoltam, ahogy jött a fájás, egyből megébredtem. Tehát hosszú volt, de olyan természetesen hosszúnak éreztem. Tehát, hogy szépen egyre erősebb, amikor akartam, elmentem, tusoltam, engedtem magamra a forró vizet, feküdtem, járkáltam, fitlabdán ugráltam, tehát, hogy mindent csináltam, és nagyon jó volt. És amikor hajnalodott, akkor kezdtük el beszélni, hogy jó, hát most már ilyen 2-3 percesek ezek a fájások, akkor mikor induljunk a kórházba. Mert hogy tudni kell, hogy ebben a városban eléggé rossz a közlekedés, mármint hogy így az infrastruktúra nem túl jó, és reggel eléggé nagy a dugó. És akkor én ott 2 fájás között ott mondtam, hogy hát de el kéne indulni, hogy ne a dugó előtt. Tehát, hogy erre kell egy kismamának gondolni szülés közben, 2-3 perces fájások, hogy induljunk, hogy ne üljünk a dugóba. Hát az autóhoz már ilyen 2-3 fájásból tudtam kivenni, tehát annyiszor meg kellett állni, és a bejárati ajtónál mondtam is, én többet biztos, hogy nem fogok kórházba menni, hogy ilyet nem lehet csinálni, hogy ilyen fájások közepette én most üljek egy helybe a rázkodó autóba, a hátsó ülésen, és akkor megérkeztünk a szülőszobára, és amíg engem nem vesznek fel oda, ugye addig így a férjem meg a dúla kint a cuccokkal vártak, úgyhogy én ott besétáltam. Na, minden kedvesek voltak, jó, persze, feküdjék le, csinálnak ugye egy CTG-t, közben én ott fekve, fájások közepette CTG, közben töltöttem a papírokat, odaadtam, jöttek még, töltsem ki, jó, mondom, töltöm, de egyébként megtörtént az, amit sokan így mondanak, hogy ott a kórházban, amikor így tényleg teljesíteni kell, és így az agyunkat kell használnunk, akkor ugye a folyamat egy kicsit megáll. És igaz, hogy én már akkor eléggé ki voltam tágulva, és közel jártunk a végéhez, viszont nem éreztem olyan intenzíven a fájásokat, és nem is olyan gyakran. Ezután megtörtént az első mészájvizsgálat, nekem ekkor már 30 órája volt ez a magzatvíz elfolyás, amit szintén otthon meg kellett beszélni, hogy akkor a kórházban mit mondunk, hogy nehogy egyből megcsászározzanak, vagy valami csináljanak. Én ott pont fel akartam volna oda ülni a vizsgáló székbe, amikor jött a fájás. És mondtam is, hogy egy pillanat meg kell álljak, mert jön a fájás, és mondta az orvos, hogy jaj, akkor gyorsan pattanjak fel gyorsan, mert hogy annál, tehát jó, hogyha fájás közben vizsgál. És akkor nekem egyből az agyam jelzett, ami még éppen működött, hogy a szülésfelkészítőn ezt is ugye mondták, hogy azért szeretnek nagyon fájás közben vizsgálni, mert akkor lehet egy kicsit tágítani. És én ezt mondtam is az orvosnak, tehát hogy én ott a kórházban már nem viselkedtem jól, főleg a halott baba kártya után, én azt már 38. héten megkaptam, hát mondom, mit veszíthetek innentől kezdve, bunkó leszek, akkor én is. És mondtam az orvosnak, hogy jó, megvizsgálhat, de nem szeretnék kézzeltágítást. Tehát hüledezni kezdett ő is, meg a kis ápoló hölgy is, aki ott volt. Kézzeltágítás, hát ők ilyet, ilyen nem szoktak, hát ilyen nincsen.
Jó, közben elmúlt szerencsére a fájás is, amíg ott feltartottam őket szóval, és akkor megvizsgáltak, és valami ilyesmit nem emlékszek pontosan, de az volt a lényege a mondatnak, hogy önnek nem is kell tágítás, mert hogy már 8 centi, mindjárt szülünk. Tehát a doktor úr is mindjárt szül velem együtt, mindjárt szülünk. Jó. És még olyat is mondott az ápoló, hogy ezek a kismamák Facebookos csoportokban miket terjesztenek, hát hogy ők ilyet nem csinálnak ki kézzel tágítást, és hogy ez micsoda, de hogy az orvosnak az elszólása pedig az volt, hogy nekem nem kell, de hogy amúgy tudja mi az, és amúgy lehet alkalmazza is sajnos. Vizsgálat után pedig rá akart beszélni a burokrepesztésre. Én itt mondtam, hogy hát nem szeretnék burokrepesztést, mert hogy otthon egyébként már elfolyt a magzatvíz, vagy legalábbis folyt belőle. Hát nem hitte el ezt, és mondta, hogy hát önből nem csorog, és hogy akkor nem volt. És akkor ott elkezdett én statisztikai adatokkal ott fárasztani, közben én így álltam, és a fájásokat tűrtem, hogy lerövidíti a szülést, és hogy 2-4 órára is akár lerövidítheti. Hát most spoilerezek, kb. 3 óra múlva megszületett a kislányom, úgyhogy ha ott burkot repesz, lehet kiesik belőlem a gyerek. Na, mondtam, hogy nem szeretnék, és végül úgy lett ennek a beszélgetésnek vége, hogy egy másik ott dolgozó, aki ott az adatokat vitte be a számítógépbe, mondta, hogy a hölgy szülési tervvel érkezett. És akkor így az orvos utána már nem akart meggyőzni. Tehát, hogy ez teljesen így pozitívnak éltem meg, hogy a szülési terv az nem az volt, hogy jaj, szülési tervvel jött, és mit gondol magáról, hanem hogy szülési tervvel jött, és akkor kész, én nem szeretnék burokrepesztés. Ugye bele volt írva egy csomó minden, hogy mit nem szeretnék, beöntés, stb. Tehát semmilyen beavatkozást igazából, ami nem indokolt. Elfoglaltam a vajudószobát, és megérkezett a szülésznő, aki nagyon kedves volt, nagyon pozitív, fiatal is volt egyébként, tehát nem tudom, hogy emiatt, de tehát nagyon, ahogy bejött, így egyből így megnyugodtam, hogy jó, akkor így rendben lesz itt minden. Nem olyan kisugárzása volt, mint az orvosnak, aki megvizsgált, mikor beérkeztünk. És annyit kért, hogy igaz, hogy nem szeretnék semmilyen beavatkozást, de hogy egy branült bekötne, azért nem tesz bele semmit, csak hogyha valamilyen vészhelyzet van, vagy bármi, akkor ne kínlódjanak ott szúrni, hanem az már ott van, és akkor tudják tenni bele, amire szükség van. És mivel ilyen szépen kérte, és megindokolta, mondtam, hogy jó, hát tegye. És még azt is meg tudtuk beszélni, hogy hova tegye, hogy majd, ha a baba megszületik, és tartom, és szoptatom, akkor ne akadályozzon, tehát itt volt egyébként. Szóval nagyon, nagyon jó és pozitív volt tényleg az egész, meglepődtem. És akkor kérdezte, hogy kit hívjon be, hogy a férjemet vagy a dúlát, és akkor a dúlámat kértem, mivel tudtam, hogy közel van a kitolás, eléggé, még ez nem volt kitolási szakasz, de közel vagyunk, úgy gondoltam, hogy akkor a dúla bent lesz, míg vajudok, és akkor majd a végén, a kitolásnál, mikor már tényleg a baba megszületik, akkor majd a férjemmel cserélnek. Igazából teljesen szépen utána mentek a folyamatok. Kaptam CTG-t, de az is vezeték nélküli volt, ez is benne volt a szülési tervben, hogy olyat szeretnék, hogy tudjak mozogni. Azt is a szülésznő nagyon óvatosan tette fel, hogy szorít, nem szorít, igazgatta, tehát nagyon jó élmény volt tényleg így ahhoz képest, hogy kórházban voltunk, pozitív. Elmentem mosdóba, és akkor ott rájöttem, hogy hát nem WC-znem kell, hanem hogy ez már a kitolás. És jött a szülésznő, és akkor itt kicsit kezdődtek így a kellemetlen dolgok, azzal először is, hogy akkor elég sokszor megvizsgált, hogy akkor a babának a feje biztos, hogy ugye jól van, nincs elcsúszva, mennyire van lent, hogy nyomok, tehát kellett úgy is nyomnom, hogy ott volt valahol úgy a keze, ott nem tudom pontosan mit csinált, meg hol mennem, arra figyeltem, de annyira nem volt ott nekem gond, mert így is például mondta, hogy feküdjek hanyat, és mondtam, hogy nem szeretnék, nekem így oldalt kényelmes, és mondta, hogy jó. Tehát így mindenben így partner volt, meg azt éreztem, hogy én is az vagyok, csak mégis voltak ilyen felesleges dolgok és matatások, ami annyira nem esett jól. Át kellett mennünk, van középen egy ilyen vajudó, az ágy, amin én voltam abba a kis vajudóba, az nem szülőágy, tehát hogy én utána még át is kellett másszak a szülőágyra kitolás előtt.
Amikor áttoltak oda, ahol végül is a szülés maga megtörtént, akkor cserélt a dúlám meg a férjem. És igazából ez a fájó pont nekem, hogy a férjem már arra érkezett meg, hogy én önkívületi állapotban vagyok, és ugye már egy pár nyomásból utána kim volt a baba, és hogy az a fájdalom, amikor a baba már teljesen lent van, és közeledik, arról úgy, nem azt mondom, hogy senki nem beszél, de hogy így nem lehet így elmondani. Tehát, hogy most, hogy beszélek róla, én érzem még mindig azt a fájdalmat, vagy ilyen fantomfájdalomként ott van, viszont nem tudom semmihez hasonlítani. Ezért az első nyomás, amit a férjem látott, vagy hallott, az volt, hogy én ordítok és visítok, mert hogy annyira fáj. És ettől ő teljesen lefehéredett, és fogta közbe a kezemet, és akkor kérdezte valaki, aki ott bent volt, hát egy kisebb stáb bent volt, amúgy nem zavart, meg az nem is volt beleírva a szülési tervbe, hogy nem szeretném, hogyha többen bent lennek, voltak ott tanulók, meg minden, amúgy engem ott már nem zavart, és hogy onnan valaki kérdezte, hogy az apuka jól érzi magát, és akkor a férjembe akkor tudatosult, hogy amúgy ő nem érzi jól magát. Na mindegy, ő onnan a kispadról nézte egyébként végig, és akkor itt még, mikor már egy a kis fejecskéje majdnem nem volt, vagy nem tudom amúgy, hogy akkor mi volt, de már nagyon feszített. Akkor kezdtük el megbeszélni ott a szülésznővel, és hát kérdezte, hogy akkor biztos nem szeretnénk átmetszést. Hát, és akkor én ott elbizonytalanodtam, hogy hát amúgy nem tudom. És ő elmondta, hogy hát lehet, hogy szakadni fog, de hogy megpróbálja, hogy ne. És jött a következő fájás, és akkor valaki kérdezte, hogy akkor végül is miben maradtunk, hogy akkor most lesz gátmetszés, vagy nem. És mondtam, hogy akkor nem. És azt hiszem, ez a mondat hagyta el a számot, hogy a sorsra bízom, hogy mennyit szakadok. Tudtam, hogy ez a pozíció, amiben fekszek, ez nem támogatja annyira, és jobb lenne egy vertikális, de úgy voltam vele, hogy na, nem baj, jöjjön ez a baba szépen, nem kell itt engem metszegetni. És akkor még 2 nyomás volt, és abból meg is született a kislányunk. A férjem ezt onnan nézte végig, és én nem is tudom, valakire ráparancsoltam, hogy valaki fogja már a kezemet amúgy, mert hogy szeretnék egy kezet fogni, mert addig is a dúlámnak a kezét fogtam, mikor már a kitolási szakasz volt még a kisvajúdóba, és mondta ott valaki, egy férfi orvos, aki később összevart, hogy hogy itt van a széken ez a vas, hogy azt szorítsam. És akkor mondtam meg, hát biztos nem fogom ezt a vasat szorítani, mondom, hogy emberi kezet szeretnék kérni, ha lehet. És akkor volt egy emberi kéz, és akkor megszületett a kislányunk, és akkor itt éreztem azt, hogy akkor itt már mindenféle beavatkozást így megengednek maguknak. Tehát, hogy itt már a köldökzsinort elvágták viszonylag hamar, elvileg rövid volt, gyakorlatilag nem tudom. Mindegy, elvágták, oda tették, egyből merre került, el is kezdett igazából szopizni. Egy pár pillanatig utána mondták, hogy jó, akkor viszik lemérni, és én ezeket mind tudtam, hogy erre nemet mondhatnék, de hogy akkor valahogy úgy nem jött, hogy nemet mondjak, vagy nem is volt időm nemet mondani. Közben a mélepényt már elkezdték így ezzel a mozdulattal így letekergetni, fogták a köldökzsinort, és akkor úgy tekerték lefele. Egyáltalán nem telt el sok idő, tehát hogy még várhattunk volna nyugodtan azzal. És akkor bekötötték az oxitocint, közben leesett a vérnyomásom, akkor ott mindenfélét már bekötöttek, nem is volt egyébként elég az a branül, tehát igazából mindegy lett volna, hogyha utána szúrják, szúrtak a másikba is, ebbe volt 3 valami, abba 1, és akkor én kifeküdve ott vártam, hogy a babát visszahozzák. Visszahozták, már akkor be volt mindenbe bugyolálva, ott a férjem tartotta, felöltözve, tehát szőrbőrkontakt se volt, vagy nem is jutott ott nekem eszembe, hogy lehetne. És akkor betoppant egyébként ez az orvos, aki a halott babakártyát bedobta, ugye, pár héttel ezelőtt, és a férjemnél volt a kislányunk, és annyit kérdezett, hogy na, mennyi lett? Mint hogyha, nem tudom, egy halról beszélnénk a piacon. Elég nagyot szakadtam, de utána a következő napok fájdalommentesek voltak. Tehát én bármikor ezt a szakadást választanám, mert hogy tényleg másodfokú szakadás, azt hiszem, ami volt, meg elég nagy terület szerintem, de hogy semmi gond nem volt vele. Hogy így tudtam, jó, kicsit kényelmetlen volt nyilván az első pár nap, de hogy tudtam amúgy ülve szoptatni, meg minden
rendben volt azokon a szörnyű, kényelmetlen ágyakon is, elég jól tudtam mozogni. Aztán a csecsemős osztályon voltak így negatívumok, de igazából az otthonszüléshez képest volt nekem ez negatív, hogy az első 2 éjszaka, amikor én aludhattam volna, akkor nem tudtam aludni, mert a másik baba, a szobatárs babája végig ordította az egészet. És nekem azt fáj, hogy úgy kellett hazamennem, hogy rettentően kimerült voltam. És azt hiszem, 3,5 hónapos volt a kislányunk, amikor meg tudtam fogalmazni végre, hogy amúgy nekem mi bajom van ezzel a szülésélménnyel, és az, hogy azt a katartikus élményt a végén, azt teljesen elvették. Tehát, hogy nekem nem volt ez az élmény, amikor merre került, hogy hú, de jó, megszületett a baba, hogy jó, itt a baba, meg minden, de már el is vitték, közben ott mindenfélét csináltak velem, és ahhoz tudtam hasonlítani, amikor ezt is sikerült megfogalmazni, hogy olyan volt, mintha egy házat építenék évek alatt, és az első nap, amikor be tudnék költözni, leégne. És hogy így teljesen így elvették ezt a pozitív részét a szülésnek, hogy végigcsináltam 33 órán keresztül vajuttam, és utána kint volt a gyerek, és ennyi. És nem azt éreztem, hogy én most itt megszültem, hanem hogy hát nyomtam, és akkor egyszer csak kijött, és megszűnt a fájdalom. És hogy ez nagyon nehéz volt feldolgozni, és ezt így magamba helyre tenni. Főleg mivel tudtam, és az egésznek úgy mentem neki, hogy a lombik miatt, hogy lehet, hogy ez az egyetlen babánk, az egyetlen szülés, és akkor ez legyen olyan, amilyen. És nagy részben pozitív volt, de azért mégis maradt hiányérzet bennem.